Az uruk kultúra időszámítás előtt 4300-tól 3100-ig. Az uruk kultúra a mezopotámiai civilizáció fejlődésének egyik legmeghatározóbb időszaka, amely a városiasodás, az írás, a monumentális építészet és a komplex társadalmi szervezet kialakulásának kora volt. 3 fő korra tudjuk felbontani. Korai uruk-kor 4300-tól 3800-ig, időszámítás előtt természetesen. Falvakból városok lettek, és új kerámiák jelentek meg. Közép-uruk-kor, időszámítás előtt 3800-tól 3500-ig, népességrobbanás. Késő uruk-kor, időszámítás előtt 3500-3100, ékírás, társadalmi rétegződés megjelenése. Földrajzi és környezeti alapok. Az uruk kultúra központja az Eufrátesz folyó mentén, a mai Irak területén lévő Uruk városa volt. Már az ubaid korban, időszámítás előtt 6500-3700 is lakott volt. A régió termékeny talaja és fejlett öntözőrendszerei lehetővé tették a nagyarányú árpatermesztést, datója-pálma ültetvényeket, valamint az állattenyésztést, különösen a juhok gyapjája miatt. Városiasodás, a társadalom szervezet. Uruk városa a világ első igazi fővárosaként ismert. Lakosság a csúcsponton 40-től 80 ezer fő lehetett, területe elérte a 70 hektárt. Míg nagyváros volt Ur városa 50 hektár, Kis városa 30 hektár, Uma városa 30 hektár méretű városok voltak. Időszámítás előtt 3500-ban késő Uruk városa már 100 hektáros volt, ez volt a csúcspontja. A város 2 fő templom kerülete, az Emma istennőnek és az Anu, az ég istenének köré szerveződött, melyek nem csak a vallási, hanem a gazdasági és adminisztratív központok is voltak. A társadalom rétegzetté vált. Megjelent a teljes munkaidős bürokrácia, a hadsereg, városüzemeltetők és a speciális kézművesség a társadalom rétegeiben. A város birodalmat épített ki. A többi város is összefogta, és így lett az első birodalom. Ezek a városok már az ubaid korban is lakottak voltak. A fővárosok neve Uruk, Ur, Kis, Umma, Lagas, Larsa, Nippur, Eridu, Girsú. Technológia és kulturális újítások. Írás. Az uruk kultúra idején jelent meg a világ első, legkorábbi írásrendszere, protoék írás, amely főként gazdasági adminisztrációra, raktározásra és munkarendeletek rögzítésére használtak. Az ősi mondák és mesék lejegyzésére is használták. Az adminisztráció és az adózás is nyilván volt tartva. Megjelent a tulajdon és a képzés és a jogi procedúrák. Ezeket mind lejegyezték. Hozzá kell tennem, még mellékesen, hogy valószínű, az ubaid civilizációban is írtak, mert társadalmat építettek, illetve óriás városokat, óriás épületeket, amihez írni kellett, ez csak így mellé van hozzáfűzve a dolognak. Monumentális építészet. A városban hatalmas agyak téglaépületek, például a fehér templom és a városfalak emelkedtek, amelyek a központosított hatalom és a szervezett munkaerő bizonyítékai. Jellemző volt a nagyméretű templom, például a zikuratok, középületek építése. Hozzáteszem, az ubaid társadalomban nem volt szükség városfalra. Itt már ez megváltozott. Tömegtermelés. Az uruk kultúra híres a tömeggyártott, öntött
agyagedényekről, amelyek a munkások gabona adagjainak kiosztására szolgáltak, és standardizálták a termelés első példája itt is jelent meg. Szabványokat itt vezettek be először. Bár az ubaid birodalom is használt szabványokat az építkezéseiben. Például az ubaid kubik. Kereskedelem. Uruk kiterjedt kereskedelmi hálózatot épített ki, amely elérte Anatóliát, majd Törökország, Iránt, az Indus-völgyet és az Arab-félszigetet. Régészeti leletek között található például afganisztáni lápis, lazúj és anatóliai réz. Megjelentek a kereskedőházak. Központosított elosztás. A központilag elosztott gabonafej adagok kimérésére szolgáló edények tömegtermelése jelent meg. Tehát ez a sorozatgyártás. Államszervezet. Megjelentek az első városállamok és társadalmi rétegződés kezdeti formái. Az uralkodó, gyakran papkirály, központi szerepet tölt be. Megjelentek a bíróságok, a városházák, a nagykövetségek, adóházak, kórházak, a város üzemeltető kaszárnyák, könyvtárak. Vallás és ideológia. A vallás központi szerepet játszott. A templomok nem csak szakrális, hanem gazdasági és politikai központok is voltak. Az Isar istennő kultusza kiemelkedő jelentőségű volt. A város mitológiájában és művészetében is meghatározó. De már nem volt közvetlen kapcsolat az istenekkel, csak mint vallás és hit maradt meg az embereknek. Uruki társadalom ideológiája a rend, a központi kontroll, a természet feletti uralom hangsúlyozására épült. Uralkodói címek. Az uralkodók kezdetben az én, főpap címet viselték. Később megjelent a Lugál, király cím is. Az uruki uralkodók politikai befolyásának pontos kiterjedése azonban nem ismert, mivel írásos formák erről nem maradtak fenn. Uruki expanzió. Az uruki kultúra hatása messze túlnyúlt Mezopotámia határain. Az úgynevezett uruk expanzió során uruki stílusú tárgyak, építészeti elemek és kulturális minták jelentek meg Észak-Mezopotámiában, Szíriában, Iránban és Anatóliában. Ez a terjeszkedés nem katonai hódítás, hanem inkább gazdasági, kulturális, ideológiai befolyás volt. Ekkor még nem voltak háborúk, katonák, egyáltalán nem volt erőszakos elnyomás. Örökség. Az uruk kultúra megalapozta a sumér civilizációt, és közvetlenül hozzájárult a városállamok, az írásbeliség, az államszervezet és a mezopotámiai művészet kialakulásához. Uruk városa a későbbi időkben is jelentős marad, és a sumér királylisták, valamint a Gilgames eposz révén a világirodalom egyik legismertebb ókori városává vált. Összefoglalva, az uruk kultúra a történelem első nagyvárosának, az írásnak, a monumentális építészetnek és a komplex társadalmi szervezetnek a bölcsője volt. A városokat összefogta, egységbe szervezte, és ország lett ebből. Egy szóval az első birodalom, amelynek hatása az egész ókori Közel-Keletre kiterjedt. Ezzel átformálva az emberi világot. Köszönöm figyelmeteket, sziasztok!